Sziasztok, én Martin vagyok, és bocsánat, hogy nem areós a témám, mert szereljük a gépet, és most ideiglenesen egy nem 3D-s van benne, videókártya, úgyhogy csak ilyen van, na mindegy. És szerintem kisebb lesz a képernyő felbontás, nem tudom miért, lehet a téma miatt, de mondjuk ez nem a téma, hanem nem areós, de tök mindegy, nem is ebben foglalkozunk, hanem a YouTube újításaival. Jó van, hagyjuk. Nézzük is. Igen. Jó, nem itt mutatom, mert itt vagyok jelentkezve. Amit most fogok bemutatni, első, meg 2 újítást fedeztem fel. Lehet, hogy van több, de én csak ezt fedeztem fel. Jó, hát ez még nem vészes, ez kit érdekel. A bejelentkező gomb mellett ez a kis emberke, ez kék lett. Nem szürke. Szerintem szürke jobb volt, de mindegy. Jobban összefüggött az oldal. Igen. Na, ez vészes, amit most mutatok. Itt van például Rovi 2 Studio, kiváló videós. Lemegyünk, nem számok, hanem továbbiak betöltése. Jó, lemegyünk még, vagy 100 ilyet. Van több ezer videó, például Herbie-nek is 1024 vagy 1200 valamennyi, nem is tudom. Jó, lementünk például ide, hogy már jó alul vagyunk. Megnézz például Rovi 2 Studio intróját, ez már jó lent van. De mindegyiknél így van, visszamegyünk, és elugrik a legelső oldalra. Mi ez? Mi ez, emberek? Leugrik az legelső oldalra. Megint mehetünk megint le, és itt van. Hát ez nem. Mindegy, ilyen hülye embereket komolyan mondom. Na viszont,